Örülök az újbóli találkozásnak, szeretettel üdvözlök mindenkit, köszöntöm azokat is, akik esetleg először látják ezt a műsort. Beszélünk a hagioterápiáról, beszélünk a szellemi lélekről, beszélünk az emberről. Ami legfontosabb az, hogy a hagioterápiának a célja az, hogy az ember ismét ember legyen, és megtalálja önmagát is, értékelje önmagát is, ezután értékelje a másik embert is. Tehát minden azért van, hogy az ember a földi életében boldog, egészséges, egész életet éljen is, valójában emberi életet éljen. Amikor beszélünk a szellemi lélekről, mondtuk, hogy az ember valójában igazán a szellemi léleknek is nevezhető. Léleknek, mert tartalmazza a pszichéjét és a testét is, tehát a pszichoszomatikus rész, szellem meg azért, mert a szellemi dimenzióban él. A szellemi lélek patológiája valójában az, hogy megtaláljuk mindazokat a sérüléseket, amelyek a gyerekkortól, illetve pontosabban a fogantatástól egészen a mostani napig, tehát a jelen időig történtek az emberi életében. Azok a sérülések, megbetegedések, itt lelki megbetegedésre gondolok, fájdalmak, traumák, sértések, megalázások, tehát mindaz, ami az embernek a méltóságát, az ember önértékelését, az ember becsületét tönkretették. És ez a patológiai valójában azt jelenti, hogy megkeressük, megpróbáljuk megtalálni, és azt mondani, diagnosztizálni az okokat, tehát nem a tüneteket, az okokat. Mi az, ami valójában az oka annak, hogy az ember ennyire ugye elveszett, ennyire céltalan, ennyire depressziós, vagy esetleg másfajta kezeléseken van. A terápia az a gyógyítás jelenti, tehát meg kell találni ezeknek a sebeknek a megfelelő gyógyszert, amivel tudunk az emberen segíteni, hogy ő talpra álljon és egészséges életet éljen. Mint említettük, nagyon sok tudománynak az összessége, illetve azt mondani, foglalata a hagioterápia, a teológia, a filozófia, a fizika, a biológia, neurológia, logoterápia és még egyebek, mondhatnánk esetleg a epigenetikának az eredményeinek a foglalata is. Tehát ezek azok a tudományok, amelyek valójában segítenek ahhoz, hogy minél jobban megismerjük az embert, minél jobban megismerjük az ember szellemi dimenzióját, a gondolkodását, és segítsünk azon, hogy az ember egészséges legyen. A tudomány valójában egy rendszerezett, módszeres kutatás, amely az előzőleg feltételezett elméletet próbálja bizonyítani. Tehát nagyon sok kutatási eredmények hozták valójában közel hozzánk a hagioterápiát, és ennek az eredményeknek a foglalatában tudunk segíteni az embereken. Nagyon sok minden történt az utóbbi évszázadokban, nagyon sok felfedezés történt, viszont azonban nagyon fontos tudni, hogy ez a felfedezés, ez azt jelenti, hogy számunkra ez el volt csak rejtve. Mert gondolkozunk csak, hogy régen hogy képzelték el, hogy néz ki a világ, és óriási nagy szenzáció volt, amikor az európai kontinensről indulva a hajók felfedezték Amerikát. Tehát magyarán az Amerika az már volt régen is, az a kontinens, de az emberek számára csak abban az évben, amikor történt ez a felfedezés, lett világos számukra, hogy ugye létezik más kontinens. Akkor nagyon sok dolgot az emberek később tudtak, mert nagyon sokáig azt hitték, hogy a Föld az lapos, korong alakú. De végül is, amikor fölmentek, ugye, illetve már voltak tudósok, akik előbb is ezt már
számolással, tehát asztronómiai számolással bebizonyították, hogy a Föld igenis gömb alakú, illetve ellipszoid alakú, de végül is rájöttek arra, hogy amikor ezt ugye az első űrhajós meglátta föntről, akkor igenis bizonyította, hogy ez valós, amit állítottak az asztrológusok, illetve tehát a csillagászok, akik állították azt, hogy a Föld ugye gömbölyű. Tehát ez a felfedezés valójában számunkra addig tehát akkor érvényes, amikor az, ami el volt rejtve, megtaláljuk. Tehát evidens, hogy az elektromos energia nem 120 évvel ezelőtt lett aktuális, igaz, hogy akkor fedeztük fel, de ez létezett 1000 évvel ezelőtt is. Ugyanúgy felfedeztük az atomenergiát, amely ugyancsak létezett. Tehát magyarán nagyon sok törvény, a fizikális törvény, amiket mi tudunk jelenleg, ezek valósak vannak, de ugyanakkor ki tudja, mennyi van még, ami el van rejtve, amit még nem fedeztünk fel. Tehát azt akarjuk mondani, hogy ez a felfedezés, ez fokozatosan az emberi azt mondja, képességek fejlődésével halad tovább. Nagyon fontos szerepe van a hagioterápiában, a kezelésben, egyáltalán az ember életében is a hit. Tehát az ember, aki hisz, tehát minden embernek egyébként a hit ez egy alapvető tulajdonsága, és olyan ember nincs, aki nem hisz, mert ez azt hiszem nagyon nagy tévedés, ugyanis az ember, aki hisz, az biztos alapokon áll. És független attól, hogy most nem csak arról van szó, hogy az ember hisz a teremtőben, a transzcendensekben, hanem egyáltalán, hogy milyen a hite a mindennapi világban, tehát az úgynevezett emberi hite van-e. Mert minden emberben benne van ez is, ő éli ezt a személyes, tehát nem ezt a transzcendens felé való hitet, hanem a személyes hitet. Mert gondolkozzunk csak el, hogy valójában milyen az a hit, vagy egyáltalán az ember hogy tudna élni, ha tudná, hogy másnap mondjuk meg kell halnia. Tehát ha nem lenne hite abban, hogy ha este lefekszik, másnap nem éli túl. Tehát ha valaki azt mondaná neki, hogy te holnap biztos meg fogsz halni, akkor az ember ugye biztos, hogy nem kelne föl, nem merne le se feküdni, mert ugye tudja, hogy meg fog halni. Tehát ez bizonyítsa azt, vagy pedig ha vagyunk egy teremben, és ha nem hinnék abba, hogy nem fog összedőlni ez az egész terem, akkor biztos, hogy nem lennék, kiszaladnék. Tehát nekem van egy bizalmam, van egy hitem, hogy igenis ez a terem megmarad. Vagy ha elmegyek egy étterembe, ahol rendelek ebédet, akkor nem fogom meg leellenőriztetni a szakáccsal azt az ételt, hanem van egy hitem az, hogy igenis ez az étel egészséges. Vagy ha megyek repülővel, nem kérem az engedélyét a pilótának, hogy ugye amikor 10 km magasan leszünk, hogy akkor lezuhanunk-e, vagy pedig egy terroristáról van mindössze csak, aki esetleg egy amatőr pilóta. Tehát van hiszem azt, hogy az az ember, akinek van bizalmam iránta, hogy az nem fog engem átverni, nem fog becsapni, hanem végül is minden ember, az ateista is hisz. Tehát itt persze van ugye kétfajta ember, a hívő, illetve a vallásos ember. Tehát a hívő ember az, amelyik mélyebben éli a hitét, a vallásos ember pedig az, aki azt lehet mondani, hát látszat keresztény, mondjuk a keresztényeknél. Sokszor ezt az emberek keverik. Talán úgy lehetne kifejezni, hogy a hívő ember az inkább gyakorlatias hívő, tehát gyakorlatiasan teszi azt a szeretetét, és jót tesz, jót cselekszik, viszont lehet, hogy elméletileg nem a legerősebb. A másik ember viszont, mondjuk a vallásos ember, az nagyon jó szóbelileg, tehát nagyon jó beszél, de amikor cselekedni kell, akkor sajnos ő hát azért eléggé elmarasztaló. És ezért az igazi ember valójában, aki igazán jóban van, az a hívő ember, tehát az, aki gyakorlatias hívő. Tehát Jézus is azt mondta, názáreti Jézus, hogy a gyümölcseiről ismerik meg az ember. Tehát nem a szavairól csak, hanem a gyümölcs. A gyümölcs pedig mi? A cselekedetek, tehát a tetteik, illetve hogy él az az ember. Tehát én csak akkor tudok tanúságot tenni, akkor tudok az emberen segíteni, ha az életem, az életkörülményeim is ilyenek, tehát a jó irányba van. Feltehetődik egy kérdés, hogy valójában az a sok tudomány, amiről beszéltünk, hogy egyáltalán ki lehet vizsgálni a szellemet? Milyen értem, mikor hisz az emberek, a tudomány egyelőre korlátozott, és mindig azt vizsgálta, ami látható, az anyagi világot. Viszont a mostani, a 21. század valójában a szellem vizsgálatának a százada, szellem valósága,
És itt egy nagyon érdekes dologra kerül sor. Gondolkozzunk el csak róla, hogy mondjuk rá a gondolat. Létezik a gondolat? Természetesen, hisz az ember gondolkodik. Mert ha nem gondolkodna, akkor nem bírna beszélni. Ha nem beszélne, akkor nem tudna cselekedni. Tehát minden valójában a hármasságból indul, hármas valóságból, tehát gondolkodok, és akkor, ha kitartó vagyok ebben a gondolkodásban, akkor ezt ki is mondom valakinek, akár néhány személynek, és a végén megalkotunk valami szépet gyakorlattal, tehát valójában ennek anyagi vetülete lesz. Tehát megcsináljuk, megteremtjük azt a dolgot. És valójában szellemet tehát igenis lehet vizsgálni. Egy nagyon egyszerű példa ez, tehát hogy a gondolat nem látható, és mégis létezik, valós dolog. Tehát nem tudjuk ilyen értelemben vizsgálni, de végül is tudjuk azt más irányban analizálni, vagyis nézni. Például egyszerűen Kandel, Erik Kandel, aki Nobel-díjas, nagyon kiváló filozófus, illetve kiváló tudós ember, ő az 5 érzékszerv alapján próbálta ezt kifejteni. Van ugye a látásnak a szerve, a hallás, a tapintás, a szag, illetve az ízlelő rendszer. És rájött arra, hogy pont ez olyan, ez az 5-ös, azt lehet mondani, szervek kapcsolata egymás között, mint amilyenek ezek a mi elképzeléseink az anyagias, illetve nem anyagi világról. Ugyanis a szem, amit lát, azt a fül ugye nem tudja tapasztalni, mert csak hall. Tehát mindegyik a maga módján korlátozott. Így mi is az anyagi világban korlátozott vagyunk, és nem látjuk azt, ami valójában azon túl van. De viszont az létezik ettől még. A teológia ugye beszél erről a transzcendens, a láthatatlanról, amit ugye így nem tudunk megtapasztalni a mi saját vizuális szemünkkel, illetve az érzékszerveinkkel, azok pedig ugye úgy mondjuk, hogy az Isten, az az örökké valóság, az Isten, az örök lét, viszont a filozófia ugye a létezésről, a létről, illetve az örök létről beszél. Az agykutatók szerint az az ember, aki össze van kapcsolva a transzcendensekkel, vagyis az örök léttel, vagy az Istennel, akkor az agy egészséges lesz, egészségesen működik. És az agysejt kiválóan, szinte fénybe borítsa az egész agyat. Viszont ha az ember ugye negatívan, egészségtelenül él, egészségtelenül gondolkodik magyarán, akkor az agy, elkezdnek az agysejtek elpusztulni, és valójában egy borzasztó sötétség borul az agynál, az agy, azt lehet azon a helyeken, ahol ezek a sejtek működnek, tehát valójában egy sötétség alakul ki, illetve a fény eltűnik. A hagioterápia, ugye mondtuk, hogy nagyon sok tudomány foglalata, nagyon sok tudománynak az eredményeképpen dolgozik, működik, és meg kell mondani, és ez nagyon fontos, hogy a hagioterápia nem létezhet Isten nélkül, tehát nem funkcionálhat Isten nélkül, mert valójában minden létezésnek az alapja valójában a teremtő, és azzal való kapcsolat valójában minket eltaszít azoktól az erkölcs és más értékektől, amelyeket valójában nem tudunk nem kihasználni, nem tudjuk értékesíteni őket. Tehát nem lehet, hogy nélkülözzük ezeket. Szükség van rájuk, egyszerűen nélkülözhetetlenek ezek a transzcendens értékek, illetve azok a tulajdonságok, az az isteni természet, amelyet mi valójában a Teremtőtől kaptunk, és amiért valójában mi nagyon értékesek vagyunk a Teremtő szemében, illetve mi vagyunk azok, akik valójában bizonyos értelemben a Földet kaptuk bérbe, és az egész világ valójában hatásunk alatt van, tehát vagy jó, vagy rossz irányba tudjuk irányítani a Földet, irányítani tudjuk a természetet. És akkor itt ugye visszatérünk még egy kicsit erre a hívőkre és a vallásos kapcsolatra. Tehát sokszor beszélünk az, hogy ki a hívő ember, illetve ki a vallásos ember, illetve kik azok az úgynevezett anonimus keresztények. Tehát ugye Jézus beszél arról, hogy minden ember, aki teszi a jót, aki a jó érdekében van, és mindig törődik a másikkal, tehát magyarán a jóban él, az igazságban, a szeretetben, az egységben, az az ember az ő oldalán van, vagyis az én tanítványom. Tehát nem kötelező jelleggel kell
azt lehet mondani, Jézusban hinni, vagy lehet nem ismerni Jézust, és ettől függetlenül mi az ő oldalán járunk. Itt most arról beszélünk, hogy a hagiaterápia minden emberhez szól, tehát az lehet hívő, hitetlen, vagy más vallású, tehát nem kötelező jelleggel keresztény. Az az ember, aki erkölcsi életet él, mert érzi, hogy az a jó, és mondjuk az ős erdőben soha nem hallott Jézusról, attól függetlenül ő a Jézus megváltása rá is érvényes, tehát ő is üdvözül, ő is olyan életet élhet, boldog életet, nem csak itt, hanem az örökké élet rá is vonatkozik. Tehát ő is az Isten gyermeke, azért, mert jóban van. Tehát itt valójában ezek úgynevezett anonimus keresztények, akik azok, függetlenül attól, hogy nem volt lehetőségük megismerni Krisztus tanítását, de viszont ők is jóban vannak, mert minden emberben benne van, azt lehet mondani, az az isteni modul, amiről a tudósok már bizonyították, hogy létezik. Tehát mindenkiben benne van az az isteni részecske, ami bennünket valójában, azt lehet mondani, összeköt a Teremtővel, összeköt a názáreti Jézussal. Szeretném ismét megköszönni, hogy velem tartottak, hogy kitartóak, és hogy ismét örülhettünk annak, hogy emberek vagyunk is, hogy örülünk annak, hogy szeretett gyermekei vagyunk a Teremtőnek. Köszönöm azt, hogy ismét együtt voltunk, és kívánom azt, hogy éljék teljes mértékben az emberi életüket.